A Budapest Bank többféle területen is komoly figyelmet fordít a fiatalokra. Ez így van, a Budapest Bank, mint univerzális lakossági bank, alapvetően minden rétegre, ezen belül is azért kiemelten a fiatalokra is támaszkodik. Ennek a célközönségnek, a fiataloknak fejlesztünk nagyon sok szolgáltatást és nagyon sok megoldást. Nyilván a fiataloknak a mobiltelefon az a mindennapoknak a része. A legutolsó fejlesztésünk az a mobil fizetés volt, ami egy nagyon egyszerű, az applikációban egy pillanat alatt lehet a meglévő kártyát digitalizálni, és ez a fiatalok körében nagyon népszerű szolgáltatás. Nagyon-nagyon jelentős nálunk a gyakornokoknak a száma, és inkább azt mondom, az aránya is. Ugye a Budapest Banknál 3000-en dolgoznak, és éves szinten 400 gyakornok van, aki besegít ebben a 3000 fős gyárban, és mi nagyon büszkék vagyunk arra, hogy közülük nagyon sokan utána nálunk is folytatják a karrierjüket. Ez nekünk is fontos, én azt gondolom, hogy nekik is fontos, és hogy ez megtörténjen, erre egy nagyon-nagyon komoly programot alakított. A Budapest Bank harmadik éve támogatja a pénztárversenyt. Miért döntöttek úgy, hogy felkarolják ezt a kezdeményezést? Budapest Bank alapvetően fontosnak tartja azt, hogy az egész pénzügyi kultúra Magyarországon fejlődjön. Igazából olyan elvárásunk, hogy ettől az egy versenytől majd milyen közvetlen előnyhöz fogunk jutni, nem volt. Viszont azt tudjuk, hogy nagyon sok kis darabból áll össze a nagy egész, és erre a versenyre, mint amelyik egy nagyon-nagyon széles és nagyon-nagyon fiatal tömeget és pénzügyileg érzékeny tömeget mozgat meg, nagyon-nagyon számítottuk azt, hogy a mi nevünk is ott lesz közöttük, sok mindent tanulhatunk, és hozzájárulhatunk ahhoz, hogy ez az egész környezet, ami körbevesz minket, ez évről évre barátságosabb legyen a bankokkal szemben. Én csodálattal adóztam annak, hogy ezek a fiatal emberek, fiatal hölgyek, ezek milyen szinten elsajátították ezeket a dolgokat, és amiket meg nem sajátítottak el, azokat olyan klasszul és ügyesen, ösztönösen improvizálták, hogy én azt gondolom, hogy le a kalappal, és hogyha tényleg ez lenne az egész magyar környezet és az a háttér, amely mellett a magyar pénzügyek zajlanának, akkor én azt gondolom, hogy sokkal-sokkal könnyebb lenne a bankoknak is. De hát nyilván itt azért, akikről beszélünk, ez azért a magyar pénzügyi életnek, a leendő magyar pénzügyi életnek, ha lehet azt mondani, akkor a krémje és a habja. Milyen várakozásokkal tekintenek az idei verseny elé? A legfontosabb az, hogy sokan jelentkezzenek. Nekünk tényleg az a legfontosabb, hogy az ország minden területéről, ugye a határon túlról nagyon sokan kapcsolódjanak bele. Már csak azért is fontos, mert ez az egész kultúrát az egész országba előre viszi, de ha egy picit önző érdekeket lehet nézni, akkor a mi nevünk is nagyon sok felé megfordul, és nagyon sokan hallanak rólunk, ez az egyik. A másik pedig, hogy mi ott leszünk minden versenyen, lesz, ahol helyszínt biztosítunk, lesz, ahol a kollégáink lesznek ott, és a zsűribe lesznek. Szeretnénk azt, hogy azok a fiatalok, akik most ugye középiskolában vannak, előbb-utóbb egyetemre kerülnek, szeretnénk közülük mazsolázni, hiszen szükség van fiatal bankárokra, mi várjuk őket.